Új szigetelés díszíti a görögkatolikus parókia épületét Kislétán. A közösségi ház energetikailag is megújult, a fűtőrendszert és a vízvezetékeket is kicserélték benne. Megáldatik és megszenteltetik ez a templom az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek nevében. Amen. A görögkatolikus templomra is áldás került, amely szintén komfortosabbá vált a hívek számára. A padsorokat fűthetővé alakították, a falakra pedig új lámpatestek kerültek. Szocska Ábel megyés püspök azt mondta, a megújulás a húsvét előtti böjti időszak szimbóluma, amire ma még inkább oda kell figyelni. Fontos ez az üzenet napjainkban, amikor ilyen rendkívüli történelmi pillanatokat élünk meg, hiszen ezt szeretnénk a mi böjtünkkel és imádságunkkal, hogy a háború az álljon le és legyen jobb ez a világ, hogy béküljenek meg a háborúban élő felek. És egyfajta kézzel fogható jele ez a templom, annak a megújulása, a parókia is annak a megújulása, hiszen ezek is jobbá, szebbé váltak. Ez a böjtnek az üzenete, szebbé és jobbá válni. Az utóbbi 4 évben soha nem látott ütemben újultak meg egyházi épületek a térségben, mondta el Simon Miklós országgyűlési képviselő. Az elmúlt időszakban 45 templom újult meg a választókerületünkbe. Ennek fele az egyházi örökségvédelmi pályázatban történt, mintegy 440 millió forint értékben. A másik fele pedig vidékfejlesztési programok és határon átnyúló programokból újult meg. Összességében ezen 45 templom felújítási költsége mintegy 1,5 milliárd forint. Az elmúlt évtizedben több mint 3000 templom és csaknem 1500 egyházi közösségi tér újult meg a Kárpát-medencében. Soltész Miklós egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkár szerint a fejlesztések és a közösségek erősítése közösen szükségesek a megmaradáshoz. Egyik oldalról kell a fizikai szépítés és megújulás, de hogyha mindezből hiányzik a közösség, akkor mit sem ér az egész. És talán abban az időszakban, amiben most benne vagyunk, ez a szörnyű háború és annak pusztító következménye, a menekült hullám, amit most főleg ebben a térségben megélnek az emberek, még inkább rávilágít a közösség erejére és annak fontosságára. És azt kell mondanom, hogy ebből a szempontból is egyházaink nagyszerűen teljesítenek, jelesre vizsgáznak, ha szabad így mondani, hiszen karitatív szervezeteken keresztül, humanitárius szervezeteken keresztül, mind Kárpátalján, mind pedig itt a térségben és szerte ország szerte fantasztikus munkát végeznek. Az államtitkár szólt arról, hogy továbbra sem csökken a Magyarországra érkező menekültek száma, így arra biztatta a helyi felekezetet is, hogy lehetőségeikhez mérten segítsenek az egyházi szervezeteknek a humanitárius szolgálatban.